Nos, itt állunk Le Desert legfelső pályájának a tetején, avagy a Mi az, hogy Svájc mozgalom francia megszégyenítőjével, és kb. 3500 méteren vagyok, ezért lihegek kicsit, és körbe panorámázom a környező hegycsúcsokat. Itt lefelé van valahol a falu, alig 2 kilométerre alattam, persze végvonalban, itt jön föl a Csákányos felvonó, a legfelső gleccserpálya tetejére, ez egy sima kék pálya, tehát nem vészes. Arra felé van ott a falu, indulnak az emberkék. Most már 180 fokot körbe mentem, úgyhogy ott lesz a Mont Blanc, bocsánat, Tatjana. Távolban a fehér nem ez a két zord, hanem az a kis enyhe fehér, ami most közlik. És akkor itt jobbra még egy gyönyörű, sajnos ezt még fényképpel sem és mozgóképpel sem tudom visszaadni, egy gyönyörű hegycsúcsokból álló döbbenetes szépség. Valami ilyesmi, persze felvonó mindenhol van. És akkor itt még utána ratlappal, vagy ratlakkal, ezt soha nem fogom megtanulni, hogy mondják, fölvittek minket oda még egy pár száz méterrel följebb, és ott a túloldalán a hegynek síelhettünk lefelé, és egész nap ezt a panorámát láttuk ott. Lesz a Csákányos felvonó nélkül. Szóval döbbenet, és már lihegek. Ilyen nepál feelingje van a dolognak. Most nem tűz a szél, igen, és csak -7 fok van talán, és 2 méter per szekundum a szél. Tehát kesztyű nélkül röhögve meg tudtam ezt a videót csinálni, amiből remélem valami látható lesz majd otthon is. További szép telet nektek is, legyetek jók, jó hétvégét!